gomb, aztán Anydesk, Enter. Jó. Na, megvan. Megvan? Hát nincs. Várjál. De most miért kell így degeneráltoskodni, geci? De Hát, mi? Máté. Ja, mondjad mit kell, ne izéljen, mondjad mit kell. Hogy csináljuk meg? Dugd rá a tévére, keresd egy HDMI. Hozd át anyádék tévéznek. Van itt a tévé fölöttem, mit De hozzá? HDMI kábel kell hozzá. Feldobom. Robi, te büdös! És van kettő, várj! Robi, te... Ott hátra rakott az FBI, köcsög! Mármizó. Ctrl-Shift Windows P-vel van dugva. Köcsög, szütöttem az üveget. Mit csinál? Jó van, most mondjad neki, kell a kábel, mert elbasztál valamit. Van egy ötletem. Meg... Tudod mi az ötletem? Na, Megszexuállak. Ja nem, Robinak a CPU-ja megint szarakodik a megosztásba, az a baj. miért a megosztásban tézed? Az micsoda ott? Azok Energy a drink. cikkek. Minden van itt. Belefingek a mikrofonba? Várja, majd én. Basz meg, majdnem beszartam. Hallgass! Régi szép időkben. Megtaláltam a parfümöt. Na Martin! Hát én megtaláltam a parfümöt, hadd szagoljam már meg.